Igen, mert menjünk tovább, milyen most? És akkor most jön ez a rész, hogy... Igen, figyelj, figyelj a Igen, valami jó dallamos, ami a
darabnak a szellemét tükrözés, összefoglalja meg. És akkor egy frappáns lezárás. Igen, megcsinálom. Jó, ami bácsi, akkor ez. Persze. Maga el. Tehát bekezdem a bevet. Thank you.
A cimbalom csárdásból egy keveset. A cimbalom csárdásból. Igen, jó, olyan is kell nekünk. A gyertek ide budapesti cikányokhoz emelik. Na most... Ja nem, olyan, hogy nézzük ezt a járókát, mert ezt ide írtam egy has címet. Ez... Igen, igen. Na hát, hogy őszintén, ez a nóta, még ez a nóta csokor és ez a csárdás ebből még mindig nincs kialakulva. Az ibolya, a lányok is a vége már a stabil. Igen. Ez a kettő a nóta, és az egyik csárdás az még mindig nincs stabilizálva. Igen, hogy nem stabilizálva. Igen. Akkor viszont ezenkor törni kell a fejt, akkor odaírom, hogy persze. Kérdőjeles ez is. Ez azt jelenti, hogy még nem döntött el vitelesen, ez lesz-e itt, igen. Vagy más járók, vagy más, a, igen. Legyen egy járók is, és legyen benne tényleg. Jó, akkor tulajdonképp minden rendben van. És a rengőringonátot, mert felének jeleztem én, hogy vegyük fel, hát ez egy közismert dolog. Mert persze. Igen, nem tudom, minek értem. Ja, tudom miért, persze Marosan, ez le kell írnom, az Isten neki. Na, tehát ez Marosan, ezeket is ott az Istenbe írom én, lát. Nem, ebből nem tudok én kottát csinálni. Persze, hát én azért mondtam, hogy bárcsinálni. Nem, de hát a Jenőnek valamit adni kell. Mert... Majd, nem tudom, meg kéne beszélni, jöjjünk össze a Jenővel esetleg? De azt is lehet persze. Hogy a Jenővel összejönnénk, és akkor megbeszélnénk ezeket a dolgokat, hogy jönnek esetleg mi lenne tápol. Vagy egyszerűen azt mondja, hogy ezeket a nótacsoklokat a gyerekek majd begyöttök, és akkor úgy is meghallja, hogy mi van. Ez nagyszerű muzsikus. Jó, hogy beszélnék én a Jenővel, hogy ő... Igen, meg mondjuk ezt a látszatállméket is, meg mit tudom, annyiféle hangot és mindig improvizálás na igen, azt kép csinálom, szóval... Az, hát az pláne. Ahhoz ő nem tudja. Kicsit a Somogyba, Kaposba azt játsszuk le, hogy egyszerűen azt le tudom írni tényleg, hogy tudom ez. Csak azért, aztán tényleg van kotta. Most már megvan kívülről minden. Igen. Szép lesz, nem? Igen, a hangolat azt nem tudom. Thank you.
kilogozom. És akkor másodszor majd eljátsz a cselló. Igen. És akkor én... Játszok le, ilyen szép lassúban játszom. És a cselló meg játszom az a tina. Ezt nézzük, ez a koncertfrist, hogy milyen? Azt már tetszett nekem mutatni? Na most ez a koncert is, ez nem ilyen címen fog lenni. Hanem ma, olyan? Hanem egy ilyen. Ez egy ilyen hóra. Ja, hóra. Egy hóra lesz. Igen. Szerző ismeretlen, és még akkor ezeket majd... majd esetleg egy kiegészítőek, hogy milyen hóra, azt majd még utolom. Én kitalálom valami jó. Persze. Címet, az nem áll. Na édesanyja, most lehet ebédelni, legalábbis tőlem, mert most már nem zavarok. Nem zavarok a bimertán. Tehát nem, hát azért tényleg. Valamivel megkérdezik, az nagyon sok tetszenek lenni, de én már mondtam, megszállott zenész, az nem törődik semmivel, csak a muzikával. Ja, azt látom.